Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Demko Attila, a Matthias Corvinus Kollégium geopolitikai műhelyének vezetője. A műsor támogatója a Hold. Meghozzuk a döntést befektetéseiben. Hold.hu. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Jó napot kívánok az Aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. A stúdióban itt van Demko Attila, a Matthias Corvinus Kollégium geopolitikai műhelyének vezetője. A beszélgetést a rádióban felvételről hallják. Jó napot kívánok, köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Jó napot kívánok! A következő egy órában a világ országaiban 2024-ben várható rendkívül sok választás közül a geopolitikailag leginkább jelentőseket vesszük sorra, de kötelező a kérdés, hogy mitől geopolitikai jelentőségű egy nemzeti választás? Nem az ország méretétől függ ez, hanem a helyétől, illetve a világpolitikában betöltött szerepétől, potenciális szerepétől. Teljesen egyértelmű, hogy az Egyesült Államokban a választás az geopolitikai jelentőségű, az indiai választás geopolitikai jelentőségű, az oroszországi választás, bár természetesen nagy meglepetés nem várható, geopolitikai jelentőségű, de geopolitikai jelentősége 24 milliós Tajvan elnök választása, illetve parlamenti választása is, és a 2,5 milliós Moldováé is. Tehát az ország helyétől rengeteg függ, lehet egy nagyobb ország, itt van előttem a lista, tehát Mexikóban lesznek parlamenti választások, ugye itt egy több mint 100 milliós országról van szó, de geopolitikailag kevesebb jelentősége van, mint a moldovai vagy a tajvani választásnak, ez egyértelmű. De attól geopolitikai jelentőségű egy kisebb ország választása, hogy kik a szomszédai? Vagy hogy milyen szövetségi rendszerben van? Vagy hogy éppen milyen konfliktus zajlik a területén? Vagy ezek összességétől, meg még 30 másik ilyen típusú tényezőtől? Természetesen, ahogy mi nézzük, tehát ahogy a geopolitikai műhelyben mi nézzük, mi követjük nyilván a választásokat, de nem belpolitikai szempontból értelmezzük őket, ez különösebben minket nem érdekel, hanem hogy a világ nagy folyamataira milyen hatással lehetnek. Tehát, hogyha mondjuk egy tényleg nagyon apró, gazdaságilag teljesen jelentéktelen Moldovába, most nagyon leegyszerűsítek, egy orosz párti jelölt kerül hatalomra, és mondjuk a jelenlegi elnök asszony Maja Sandu megbukik, annak van tovább gyűrűző jelentősége. Tajvannak óriási jelentősége van. Tehát ennek a választásnak potenciálisan nagyon nagy jelentősége lehet. És nagyon sok olyan ország van, most a legjobb példa például erre Brazília. Brazília egy Egyesült Államokhoz hasonlítható méretű, legalábbis területében ország, több mint 200 millió lakosú, annak meg, ha lenne, most éppen nem lesz, túlzottan nagy jelentősége. Ettől függ, tehát a mi megközelítésünk az nem a belpolitikával foglalkozik, nem a választási rendszerekkel, módszerekkel, hanem azzal foglalkozik, hogy az adott választás ugye milyen hatással lehet. A dominó elméletet én nem szeretem, de mindennek, tehát egy fontos ponton, ami történik, annak akár aránytalan nagy hatással lehet az egész világrendre, a globális rendszerre. A geopolitikai szemléletű elemző mit kezd a fixre vehető típusú választásokkal? Mondjuk egy kínai típusú választással, akkor nagy valószínűséggel azt fogják megválasztani, akit nem tudjuk, akit a jelenlegi elnök erre alkalmasnak tart, ez lehet, hogy saját maga lesz. Ez egy könnyebbség, mert ott legalább nem változik semmi, vagy egy nehézség. Kína esetében nem látjuk a belső folyamatokat, tehát ilyen értelemben, és nem, hogy mi nem látjuk, attól tartok, hogy még az amerikai hírszerzés sem látja nagyon sokszor, hogy mi dönt el egy miniszteri pozíciót, mi döntett el Xi Jinpingnek ugye ezt a harmadik ciklusát. Van benne könnyebbség is, mert szinte biztosra lehet menni mondjuk Oroszország esetében, hogy Vladimir Putyin lesz az elnök. Tehát ezzel azért 99,9%-ban lehet számolni, hogyha indul, akkor ő nyer. Sőt, nem szeretem a 100% szót, de Vladimir Putyin fogja megnyerni ezt a választást. Ha ezt választásnak lehet nevezni persze Oroszországban, mert nyilván, hogyha az ellenzéknek a legnépszerűbb jelöltje valahol az északi Jeges-tenger környékén ül egy munkatáborba, azért az némi értéket levon a demokratikus választásból. Tehát könnyebbség is, de ugyanakkor a nem átlátható rendszerekben nagyon nagy bizonytalanságok is vannak, mert Kína esetében azért valamilyen szinten egy Trump vagy egy Biden egy ismert tényező. Ugye megnyilatkoznak nap mint nap, azért az életük egy jelentős része, még akkor is, ha ne legyenek illúzió, nagyon sok minden a színfalak mögött történik, de azért sokkal több minden látható. Xi Jinpinget megfejteni, hogy mi motiválja, mi viszi előre, miért van ez a harmadik ciklus, mit akar a kínai elit, milyen törésvonalak vannak benne, mert vannak, tehát ne gondoljuk azt,
monolitok sehol nincsenek, Kínában sincsenek. Észak-Koreában. Szerintem még ott se. Hát ugye nyilván ott, aki nagyon ellene szól, az gyorsan egy kivégző asztag előtt találja magát, de biztos, hogy nem egy hatalmi központ van, tehát szerintem nem ismerem Észak-Koreát, félretés ne legyen, tehát itt most csak tippelek, de azt azért, hogy a hadseregben ne lenne egy önálló hatalmi központ, és Kim Jong-un teljes mértékben 100%-os diktátor lenne, nem vagyok ebbe se teljesen biztos, lehetséges, hogy így van, félreértés, nem ismerem Észak-Koreát, meg nyilván Kínát se olyan mélységében, hogy ezt elemezni tudjam. Kína esetében viszont számos jele van annak, hogy nem egy központú. Tehát azért ott vannak klikkek, csak nem átlátható. Még mondom, Amerikában azért sok minden látható, sok minden nem látható, de nagyon sok minden látható. Egyszerre, hogy a választ megadjam ezután, a hosszú felvezető után, egyszerre könnyebbség, de nehézség is. Mennyire mélyen kell belemenni egy geopolitikai szemléletű elemzőnek az adott választási rendszerbe? Az például nézi, hogy a listás mandátumokat D'Hondt módszerrel osztják-e ki, mint nálunk szokás, vagy az európai parlamenti választáson szokás, vagy ez részletkérdés, az a lényeg, hogy a végén kiviszi? Ugye itt nálunk például szakértők vannak, tehát én nyilván nem foglalkozom a legtöbb választással és az adott választásnak a metódusával. Az eredmény számít. Tehát az egy más műfaj, aki foglalkozik a választási rendszerrel. Mi nem megyünk bele a mélységekbe. Nem megyünk bele a mélységekbe, az adott politikai rendszernek a mélységeibe, azokra támaszkodunk, akik ebbe belemennek. Tehát mi nem meg az én csapatom nem elemez úgy, hogy egy adott választási rendszer az milyen. Tehát nem fogjuk az elektori rendszert mondjuk az Egyesült Államokban mélységeiben elemezni, hanem egyszerűen megnézzük azokat, akik elemzik. És ennek alapján, tehát ilyen értelemben másokra támaszkodunk. Én is egyébként sokszor a kollégáimra támaszkodom, ők segítettek a mai felkészülésben is. Ez teljesen egyértelmű, hogy a kapacitás hiány, meg egyáltalán a mi fókuszunk az a külpolitika, a biztonságpolitika, a geopolitika, tehát ilyen értelemben teljesen mindegy, hogy milyen módszerrel osztják ki a helyeket, mondjuk egy parlamentben, hogy arányosan, vagy mindent visz alapon, ugye az elektori rendszer az a mindent visz alap egy adott állam, vagy a legtöbb államban, ha jól tudom, nem mindenhol van így. Ez minket nem érdekel. Tajvan geopolitikai jelentőségű választás vitathatatlanul. Az eredményéhez most volt szombaton, az eredményéhez az amerikai külügyminiszter gratulált, és az amerikai külügyminiszter gratulációja miatt a kínai elnök felháborodását fejezte ki. Ebből mi következik? Az eredmény az vegyes, de alapvetően, ugye mondom, az én megközelítésem, vagy a mi megközelítésünk az az, hogy milyen hatása van ez a stabilitásra, és az a világ hosszú távú jövőjére. Alapvetően azt lehet látni, hogy ugye Tajvan inkább egy elnöki rendszer. Itt egyébként számít a választásnak a módszere, meg az adott országnak a pontos politikai berendezkedése, tehát Tajvan valahol a francia és az amerikai elnöki, tehát egy erős elnök van. Nem olyan erős, mint az amerikai azért a tajvani elnök, de ő határozza meg a külpolitikát és a biztonságpolitikát. Ezért hiába vegyes a kép. Tehát ugye az elnökválasztást azt a haladók, vagy a progresszívek nyerték, ugye az eddigi, akiket nevezhetünk úgy, hogy szuverenitáspárti, tehát elszakadáspárti párt, és azért a kampány során el is hangzottak William Lai részéről olyan mondatok, amelyek Pekingnek az érzékenységét finoman szólva is sértették, és hogyha ezt nézzük Peking szempontjából, akkor joggal. Tehát mivel ez egy elnöki rendszer, és az ő győzelme többet ér, mint az, hogy a parlamentben egyébként a Kuomintangnak egyel több helye van. Tehát ott 52 helyet nyert el a Kuomintang, 51 helyet a haladó vagy a progresszív párt. Ugye Magyarországon kétféleképpen is nevezik. És ugye van még egy harmadik párt, amely lehetne a mérleg nyelve, de a tajvani rendszerben nagyon úgy tűnik, hogy mivel az elnök a domináns, ezért kisebbségi kormány fog alakulni, tehát hiába a Kuomintangnak a jó parlamenti teljesítménye nem fog kormányozni, hiszen az elnök a döntő. Tehát az elnök fogja megnevezni a miniszterelnököt, és mondom, a kisebbségi kormány az azt fogja jelenteni egyébként belpolitikai téren, hogy minden egyes ügybe le kell majd ülniük. Tehát ezért ez egy komoly nehézséget fog okozni. Ez nem egy átütő győzelme egyébként a úgymond szuverenitáspárti progresszív erőknek. Tehát ilyen értelemben a Kuomintang feljött. Az más kérdés, hogy egyébként itt is persze az elnöki rendszer, hogy egyfordulós, ez sok mindent jelent.
hiszen azt is lehet, hogy azt is jelentette, hogy nem Kuomintang elnöke lesz. Tehát bocsánat, tehát nyilván van jelentőség az adott, mert ha kétfordulós lenne a tajvani elnökválasztás, akkor lehet, hogy a TPP-nek, tehát a tajvani néppárt jelöltjéből sokan mentek volna a Kuomintanghoz át, és lehet, hogy akkor a Kuomintang nyer a második forduló, vagy a Kuomintang jelöltje nyer. De visszatérve arra, hogy geopolitikailag ez mit okozhat. Tehát nekem van egy kis félelmem emiatt, ugyanis eleve van egy feszült viszony. Nem csak Tajvan vagy a kínai köztársaság, mert használjuk azért, mert ugye mindenhol nyugaton Tajvant mondunk, ez a kínai köztársaság és a kínai népköztársaság viszonya. Ez a két fél ugye egy polgárháború eredményeként szakadt ketté az ország, észak-dél ellen mondjuk így, egy nagyon komoly véres polgárháború végén menekült Tajvanra a korábbi legitim kínai kormány. Tehát egyébként Tajvan, a mai Tajvan, az 1911-es kínai köztársaságnak a legitim utóda, még a népköztársaság az valami más. Tehát egy polgárháború eredményeképpen alakult ez így. És ugye ez önmagában egy hatalmas feszültség, ugye nem engedheti meg Peking azt, hogy a szuverenitás útjára lépjen egyébként egy olyan terület, ami jogilag Kínáé. Az a kérdés, azon lehet vitatkozni, hogy melyik Kínáé, a köztársaságé vagy a népköztársaságé, de Kínáé. Bocsánat, de hogyha ezen vitatkozunk, akkor meg kell említenünk, hogy a Peking szerint egy Kína van, és annak része Tajvan. De mindenki szerint egy Kína van a világban. Tehát magyarán senki nem mondja azt, hogy Tajvan az valami másik Kína volna. Tehát nincs olyan, hogy elismerik se az Egyesült Államok, se senki. Nyugati sajtó kezdte ezt el, és én ezt nagyon veszélyesnek tartom, hogy idézőjeles az, hogy ez újraegyesítés, elkezdik a történelmi magyarázatokat. Az a nyugati sajtó, amikor valaki a történelmről kezd el magyarázni, akkor általában lekavarják. Most magyarázza azt, hogy a Tajvan hogy alakult ki, hogy ez későn lett ugye Kína része, hogy ezt nem is uralta igazából és ilyen magyarázatokat látunk nagyon komoly a CNN-nek, meg a BBC-nek, nagyon komoly nyugati csatornákban, hogy egy történelmet magyarázzák, hogy ez miért nem Kína. Hát kérem, nemzetközi jogilag ez Kína, azon lehet vitatkozni, hogy ez a kínai köztársaság, most de facto az, meg de jure is az, vagy a kínai népköztársaság, de a többi nem lehet vitatkozni. Addig a kérdésig eljuthat a feszültség, hogy Peking Tajvan ellen katonai akciót indít? Ugye saját maga ellen indítana az ő megfogalmazása szerint. Nem csak a nemzetközi jog szerint is. Tehát ez nem egy olyan agresszió lenne, ezt nagyon fontos tisztázni, hogy az Ukrajna elleni agresszió a nemzetközi jognak, egyáltalán Oroszország vállalásainak, hiszen 1994-ben Oroszország biztosította Ukrajnát határai sérthetetlenségéről, a teljes megszegése volt. Itt Kína most a népköztársaságról beszélt, nem, hogy nem biztosította Tajvant a határaira, hanem azt mondja, hogy nem is létezik. Ezt a világ összes állama, bocsánat, nem fejeztem be az előző, ezt a világ összes állama elfogadja, hogy Tajvan nem létezik, mert a világban nagyjából 180 valahány ország azt mondja, hogy a kínai népköztársaság Kína legitim képviselője, és talán 13 ország, de nagyjából 10 körüli ország mondja azt, hogy a kínai köztársaság Kína legitim képviselője, és egyébként az Egyesült Államok is azt mondja, Magyarország is azt mondja, hogy mi az elsők között ismertük el egyébként a népköztársaságot, még 49-ben, ugye hát akkor nyilván a szocialista vagy a kommunista szolidaritás miatt, mint Tajvan legitim, vagy a Kína legitim képviselőjének, tehát igazából nincs ilyen. Az Egyesült Államok hivatalos tajvani kapcsolattartója Peking. Nem, tehát az Egyesült Államoknak Tajvan szigetén is van egy képviselete. Tajvan szigetén rengeteg képviselet van, csak egyiket se hívják nagykövetségnek. Kereskedelmi képviselet, kulturális képviselet, valami nevet adnak neki. De Tajvan, mint olyan, nem létezik. Ez csak a nyugati sajtóban súlykolják, hogy Tajvan, mint egy de facto szuverén állam létezik, de senki nem ismeri el. Tehát mondom, ez pont az ellentéte az ukrán történetnek, amikor Oroszországnak a hódítását sem ismeri el senki. Oroszország hódítását nem ismeri el senki, itt meg kvázi a szuverén Tajvant nem ismeri el senki, amiről egyébként a jelenlegi elnökjelölt beszélt többször, hogy ez a stratégiai cél. Tehát ilyen értelemben most visszatérve a kérdésre ismét, bocsánat a hosszú felvezetőért, feszültség van a rendszerben, és ez növeli a feszültséget. Tehát ha Kuomintang tudott volna nyerni, az valószínűleg feszültség csökkentő lett volna, ez nem csökkenti a feszültséget. Ráadásul azt mondom, az a probléma, hogy nem egymagában van. Tehát nem csak arról van szó, hogy van a orosz-ukrán háború, nem csak arról van szó, hogy a közel-keleti háború van, ami egyébként elvonja a nyugati figyelmet, meg az amerikai erő egy részét is a térségről. Most azért is próbálnak vissza
menni egy kicsit a távol-keletre, de ott van a dél-kínai tenger, amit egyébként a Kínai Köztársaság ugyanúgy magának követel, mint a Kínai Népköztársaság, tehát Tajvannak is van támaszpontja a dél-kínai tengeren, Tajvan sem ismeri el a Fülöp-szigetek, Malajzia, Vietnám határait, tehát itt komoly konfliktusok vannak. Most ha Tajvant mondjuk, akkor kérem értse mindenki a Kínai Köztársaságnak, ami ugye jelenleg Tajpejbe székel a központja, és Japánnal is vannak egyébként ennek a Kínai Köztársaságnak, ugyanúgy, hogy a Kínai Népköztársaságnak. De nagyon sok a feszültség ott. És hogyha valami történik mondjuk a dél-kínai tengeren, az nem biztos, hogy nem lesz egyből hatással. Tehát én attól tartok, hogy nagyon sok pont van abban a térségben is, hogy történjen valami baleset. Vagy valamit a kínaiak már úgy értelmeznek, hogy ez a provokáció már túl sok volt. Mert például az amerikaiak egyébként nemzetközi jogi szempontból teljesen jogosan azt szokták csinálni, hogy a dél-kínai tengeren kiépített szigetek, és itt most tegyük ezt idézőjelbe, a kínaiak zátonyokat építettek ki szigetek között mondjuk átmennek. A kínaiak azt mondják, hogy ez kínai terület. Az amerikaiak meg azt mondják, mondom, nemzetközi jogi szempontból szerintem az amerikaiaknak van igaza, hogy ezek nemzetközi vizek. És már hány ilyen eset volt, amikor a kettő majdnem egymásnak ment? Tehát... De ilyenkor mind múlik az, hogy elsül egy rakéta, mind a két fél stratégiai higgadtságán? Tudja, hogy a másik azért csinálja, tudja, hogy milyen válasz várhat rá, és akkor ennyiben megállnak? Mi lesz, hogyha lesz ott egy ideges tiszt? Tehát erre próbáltam utalni, hogy én elemzőként jobban örültem volna, ha kicsit csavarjuk le fel a feszültséget, mert minél magasabban van a feszültség, és azért Kína is nyilván fel fogja tekerni majd ugye rengeteg kínai, mi provokációnak nevezzük nyugaton, a kínaiak meg azt mondják, hogy saját vizeiken mennek. Hát ugye itt van egy középvonal Tajvan és Kína között, és azon át szoktak repülni, megközelítik, vannak Kínai Köztársaság, az a Tajvan ellenőrzése alatti szigetek nagyon közel Kínához, azokat időnként fenyegetik. Tehát nagyon vékony a mezdje. Eddig én azt gondolom, hogy mind a két fél, az USA, és azért azt a vonalat nem lépte át, meg Kína sem lépte át azt a vonalat, ami egy eszkalációhoz vezetne. De ahogy mondta, lehet egy ideges tiszt, lehet egy ideges pilóta. Ugye a probléma egyébként az, hogy mondjuk egy légi incidensnél ott másodpercek alatt kell dönteni egy adott helyzetben. Amikor mondjuk pilóta ügyességé múlik, hogy lesz-e háború? Hogy ráközelít valamire, és ráesik, és akkor háború tehát én azért azt mondanám, hogy ha valamit el akar sikálni két ország, akkor és volt olyan incidens, amikor egy kínai vadászgép az effektíve neki ment egy amerikai felderítőgépnek. Ez talán 15-20 éve volt, az amerikai felderítőgép lezuhant, nem haltak meg az amerikaiak, azt hiszem a kínai pilóta meghalt, elsikálták. Persze a kínaiak visszaadták a roncsokat, akkor, amikor már mindent átvizsgáltak. Ugye ez talán hajnal környékén lehetett. Tehát ha két fél el akarja sikálni, a legdurvább incidensre is lehet azt mondani, hogy nem történt meg. De érdeke valamelyik félnek itt az eszkaláció fokozása? Ez itt az óriási kérdés, és itt az a probléma, hogy nem látjuk, hogy Kínában mik a megfontolások. Például. Tehát kínai rendszeren belül ki akar lépni egy adott pillanatban, ki nem. Ki a héja, ki van ellene. És ekkor jön az, hogy akkor gyakorlatilag lehet kremlinológiát játszani, hogy a pekingi rendszeren belül, vagy például mondjuk Kínának most komoly gazdasági nehézségei vannak, hát erre szokták mondani néha, hogy egy konfliktusnak a felcsavarása az eltereli a figyelmet a belső gazdasági nehézségekről. Tehát nagyon sok mindent nem látunk. Az viszont látható, vagy nagyon úgy tűnik, nagyon sok elemző azt mondja, hogy Kína még nem kész. Tajvannak még a blokkádjára sem. És egyébként nem invázió lenne. Tehát ez itt a legnagyobb félreértés, amikor arról beszélnek, hogy Tajvant nem lehet elfoglalni, mert nagyon hegyes. Ugye tényleg Tajvannak, hogyha nézzük az országot, akkor a nyugati része egy nagyon magas hegység, ez egy gyönyörű sziget, nem véletlenül hívták Formosának a portugálok, tényleg gyönyörű. Az egyik fele magas hegység, a másik fele pedig szinte egybeérő várossor, hiszen itt 36 000 négyzetkilométerről beszélünk, 24 millió emberről, ugye Magyarországnak alig több, mint a harmada, és ráadásul a fele hegy. Tehát egy rendkívül zsúfolt országban az tényleg nagyon nehéz lenne, hogyha a tajvani népessége ellenáll. Ez is azért Tajvanon is vannak sokan, még ha ez egy kisebbség is, aki nem feltétlenül állna az utolsó töltényig ellen a kínai inváziónak. Az biztos, hogy rengeteg kínai ügynök van egyébként, ez a másik, tehát tele van kínai ügynökökkel.
kínaiak ebben nagyon jók, nyugaton is elég jól átjárták a rendszereket, hogy fogalmazzunk így. Tehát nem az, hanem a blokádra készek Kína. És megkockáztatja ezt Kína. Van-e akkora probléma mondjuk Kínán belül? Ezeket mind nem tudjuk. Szerintem Kína eddig bölcsebb politikát folytatott, mint akár Oroszország, akár a nyugat, tehát nagyon sokszor nem veszítette meg az izmait úgy, tehát ugye nagyon sokáig a harmonikus nemzetközi együttműködésről beszéltek, azért most már ez a Wolf Warrior, tehát ez a farkasharcos diplomácia az inkább előtérbe került, tehát keményebben állnak elő, de talán bölcsebbek annál, mint hogy mielőtt készek lennének, belemenjenek egy ilyen kalandba. És sokan azt mondják, hogy kell a harmadik repülőgép hordozó, hogy a blokkádot biztosítani tudják, de azt viszont látni kell, és amit szerintem sokan nem értenek meg, hogy Kína erre készül. Évtizedek óta készül Tajvan blokkádjára és elfoglalására. Ez egy alapvető kínai cél, és Kína aszimmetrikusan készül erre. Tehát ugye lesz most ez a 3 repülőgép hordozó, amerikaiaknak van 12, mondhatjuk, hogy hát akkor kérem, mennyi esélye van a kínaiaknak. Csak hogy a kínaiak azok hajó elleni rakétákkal és drónoknak a 1000-ével vagy 10.000-ével rendelkeznek a tajvani szoros környékén, tehát ha oda bemegy egy amerikai repülőgép hordozó csoport, akkor nem jön ki. Hazai pályára megy. Már a kínaiaknak hazai Tehát az pályára. amerikaiaknak azért messze el kell menniük, azt mondjuk egy blokkádot áttörjenek, mert itt én is vitatkoztam kollégákkal, meg olvasókkal a Facebook oldalamon, tehát azt nem értik szerintem sokan meg, hogy nem kell a szigetre bemenni, nem kell a városi harcot vívni, nem kell a hegyeket elfoglalni, elég a blokkád, mert ismétlem 24 millió ember, 36 000 négyzetkilométer, a fele hegy, nem önellátó. Sem élelmiszerben, sem olajban, sem gázban, pár hónap blokkád és vége. Arról nem is beszél, hogy nem önellátó mondjuk légelhárító rakétában, nem önellátó vadászgépek alkatrészeiben, Tajvan nem önellátó, szinte semmiben. Mert egy pici szigetről van szó, és egyébként az ellátás nagy része meg Kínából jön. Azt azért tegyük hozzá, hogy nagyon komoly a kínai-tajvani kereskedelem. Tehát ez egy nagyon bonyolult probléma, amiket én megmondom őszintén, nagyon nagy ellenőrzéssel néztem a nyugati sajtónak az elemzéseit, meg most a nagy örömködést. Nem látjuk, hogy mivel játszunk. És a végén egyébként a legrosszabbul, hogyha ez egyszer elszabadul, az egész világ nagyon rosszul jön neki belőle, de legrosszabbul a tajvani nép jön neki belőle, hogyha itt, és ezért mondom, hogy a status quo-nak a hosszú távú megőrzése, tehát, hogy nem húzogatjuk az oroszlán bajszát, az talán a legjobb módszer. A másik nagy játékos az Egyesült Államok? Persze. Van kapcsolat Peking és Washington között Tajvan kérdésében? Erről nyilvánosan lehet tudni bármit? Folyamatos a kapcsolat. De beszélt is Biden Xi Jinpinggel, tehát vannak találkozók, vannak legfelsőbb szintű találkozók. A diplomáciának a nagy része az nem a sajtó oldalain zajlik, nem a CNN-en zajlik, főleg ilyen érzékeny esetekben, tehát folyamatos a kapcsolat a hírszerző közösségek között, egyébként az oroszokkal is folyamatos, meg a diplomáciai kapcsolat is folyamatos. Tehát mennek az, hogy én ezt el tudom fogadni, ezt már nem. Most akkor, hogyha mondjuk egy amerikai házelnök megint a Tajvanra látogat, az biztos, hogy nagyon rossz üzenet lenne. Nancy Pelosi elment 1 évvel ezelőtt talán. Igen, mint hogyha úgy tűnt a sajtóban legalábbis, mint hogyha nem nagyon egyeztetett volna még a saját elnökével se. Nagyon ez nehezen elképzelhető. Nem tartom ezt valószínűnek tényleg, hogy egy demokrata házelnök nem egyeztet egy demokrata elnökkel. Az viszont nagyon is lehetséges, hogyha Amerikán belül például komoly politikai viharok vannak, akkor egy republikánus nem egyeztet a demokratával, vagy hát mondjuk nyilván itt most egy demokrata adminisztráció van, de mondjuk egy republikánus politikus nem feltétlenül. És a republikánusok között is vannak héják. Kína ellenes héják, sőt, nagyon sokan vannak. Tehát ezért mondom, hogy bizonytalanság van a rendszerben, és ez nem szolgálja, nyilván az a tajvani népnek a teljesen szuverén döntése, az, hogy 40%-ot kapott úgymond a szuverenitáspárti jelölt, 33-at a Kuomintang jelöltje, és a maradék ugye ez a néppárti jelölt, azért mégiscsak, és a néppárti jelölt az a 2 között van, ő azt mondta, hogy ő nem kell ezzel foglalkozni. Ő annyit mondott ugye a szuverenitás kérdésére, hogy ez most nem téma, ami egyébként azt jelenti, hogy status quo, és foglalkozunk azzal, hogy nincs lakás Tajvanon, foglalkozunk azzal, hogy az élet nem javult 20 éve,
fizetések nem nőttek, és ezért kapott egyébként egy nagyon komoly szavazati arányt a semmiből, ugye aztán 2019-ben alapították ezt a pártot, a néppártot. Az más kérdés, hogy a parlamenti választásokon már a két hagyományos párt vitte azért, mert 51-52, és ugye 113 fős a parlament. A leginkább geopolitikai jelentőségű választásokról beszélünk, Tajvanon túl vagyunk, bár nem tudjuk, hogy mi lesz belőle. Oroszország választ fixre vehető? Vladimir Putyin folytatása? Szerintem fixre vehető. Tehát az a kérdés, hogy hány százalékkal nyer. Még az is elmondható, hogy lehetséges, hogy egy teljesen tiszta választáson is megnyerné. Tehát nem tudjuk, vannak ugye olyan viszonylag független közvéleménykutatók, tehát azok szerint is mondjuk a Levada 50% fölött van, talán 60% körül van Putyin valódi támogatottsága, de hát van egy komoly elektronikus szavazási rész is, hát az elektronikus szavazásban a legkönnyebb belenyúlni, talán 38 millió ember szavazhat elektronikus módon, tehát nem írott ballottal. Hát mondjuk úgy, hogy majd el fogják dönteni szerintem, hogy hány százalékkal nyerjen az orosz elnök, de az nagyon valószínű azért, hogy megvan a többségi támogatása. Marad a politikája is? Úgy belpolitika, mint külpolitika? Egyáltalán a belpolitika most, amikor háborúzik, az számít valamit? A belpolitika mindig számít, és az orosz elnök, meg az orosz rendszer az mindig is nézi a lakossági hangulatot. Tehát nem véletlenül nem mozgósította teljes mértékben a lakosságot Oroszország, bár a gazdaságot egyébként mozgósítja, mert ugye nagyon népszerűtlen lenne, hogyha tömegesen jönnének a koporsok mondjuk az orosz középosztálybeli családokba vissza. Ezért van az, hogy tényleg részleges mozgósítás volt. Tehát a belpolitika számít, abszolút. Nem hiszem, hogy nagy változás lesz akár a belpolitikában, akár a külpolitikában. Miért lenne? Hiszen Vladimir Putyin a meghatározója ennek a politikának. Biztos vagyok benne, hogy az ő elképzelései, az ő világképe volt a meghatározó a háború elindításában is. Persze lehetnek tanácsadók, akik fontosak, befolyásosak, de Putyin nem egyszerűen egy előretolt ember, nem egy bábja mögöttes erőknek, ő maga a központ, ami köré szerveződött ez az egész rendszer. Tehát nem fog ez megváltozni, hiszen Vladimir Putyin ugyanaz a Vladimir Putyin, kivéve, hogyha a brit sajtót olvassuk, és a 15. Vladimir Putyin van már azóta. Tehát igen, mert alter egói vannak, meg dublőrei. Igen, meghalt már 6-szor. Nem, ez ugyanaz a Vladimir Putyin, aki elindította ezt a háborút, aki 2007-ben figyelmeztette a nyugatot, hogy ne nyugkáljatok Ukrajna felé, meg a volt szovjet térbe tovább már ne gyertek be, ugye ez a balti NATO bővítési kör után. Ez ugyanaz az ember, aki ezen a keresztes hadjáraton már azért jó ideje ott van, és vezeti. És miért állna meg az ő kis vagy nem kicsi, nagy, ugye meg geopolitikai és az egész mindannyiunk életét érintő keresztes hadjárat, hogy Oroszország általa elképzelt nagyságáért, ez nem fog megállni, amíg ő él, és mivel valószínűleg Putyin azért azt mondom, hogy ő a meghatározó, de azért egy rendszernek a terméke, azért nem egyedül gondolkodik így Oroszországban. Tehát ez talán még őt is tudja, de amíg ő van fizikailag, és ő az elnök, tehát ő határozza meg Oroszország politikáját, nem fog ez változni. Az eredeti geopolitikai céljai, mert nyilvánvalóan geopolitikai céljai lehettek a háború megindításával. Ez milyen, a mostani helyzet, ettől milyen messzire van? Tehát lehet-e egy olyan pont, amikor azt mondja, hogy már eleget nyertem az eredeti terveimhez képest is, hogy megállítsam a háborút? Az eredeti terv, hogyha abból indulunk ki, hogy milyen volt, mindig nem tudjuk, hogy ő mire gondolt. Csak azt látjuk, hogy mi volt ez a támadás 22-ben, Kijev ellen indult el. Tehát nem arról volt szó, amit mondanak, hogy a Donbass védelme, hanem Kijevben akartak hatalomváltást. Ez egyértelmű. Illetve a nyugati, további keleti terjeszkedését, a nyugati integrációs szervezeteknek végleg el akarták lehetetleníteni. Szerintem ezt már 14-ben sikerült. Tehát ugye látjuk, hogy Ukrajnának, mondjuk a NATO csatlakozásának milyen esélyei vannak most is, hát ugye 14 után se voltak esélyei, de szerintem tényleg az volt, hogy valamilyen szinten Ukrajnában legyen egy olyan állapot, ami Belarushoz hasonlít, hogy ugyan van egy független Ukrajna, de az nagy mértékben Oroszországtól függ, és egy olyan vezetője van, aki nagyon jó viszonyban van, fogalmazzunk így az orosz elnökkel. Viktor Medvedcsuk nevét mondták, nem csak az övét, akár még azt is hallottam, hogy akár még Janukovicsot visszahozta volna, hogy egy legitimitás legyen, hogy az oroszok szerint puccsal előzött elnök tér vissza. Tehát mindenképpen egy ilyen terv volt, hogy egész Ukrajnában kvázi egy orosz barát rendszer állna vissza.
a nyugatbarát rendszer helyett, bár egyébként nagyon nem szeretem ezeket az ennyire éles megkülönböztetéseket, mert szerintem például a Janukovics rendszer az nem orosz barát volt, hanem Janukovics és klánja barát. De ez egy másik történet, szerintem nem menjünk vissza 2014-ig. Hát ez nem lesz. Putyin barát rendszert Ukrajnába most már nem lehet csinálni? Én nagyon nehezen tudom azt elképzelni, hogy Ukrajna nyugati fele elfogadjon, és ezt szerintem az inváziókor is nehéz volt elképzelni, egy olyan elnököt, akit Moszkvából raktak oda. Tehát akkor Ukrajna hasadna. Még akkor is, hogyha az oroszok valahogy valamilyen csoda folytán el tudnának foglalni most 2024-ben egy 3 milliós nagyvárost, ami Kijev. Tehát azért ez katonailag nem egy egyszerű történet, hogyha ellenáll az adott ország. Ez egy hatalmas város, Kijev. Tehát szerintem az eredeti terv vagy vágy az ebben a formában nem lesz meg. Az más kérdés, hogy Oroszország is az elejétől kezdve ezt mondom, ukrán területeket el fog vinni. És valószínűleg többet is annál, mint amit most ellenőrzése alatt tart. Tehát azt nagyon nehéz elképzelni, hogy Ukrajna visszavegye a területeket, hogy egy újabb ukrán offenzíva legyen, ami sikeres. Azt már kevésbé nehéz elképzelni, hogy az oroszok mondjuk bevegyék a Donbaszt nagyon nyögvenyelősen, nagyon lassan. Ugye látjuk Avdiivkánál, az orosz párti elemzők hetekre mondták Avdiivkát, még mindig ellenáll Avdiivka, és szerintem még ideig ellen is tud állni Avdiivka, de azért morzsolják az ukrán védelmet. Mi lehet még a terv? Tehát szerintem Putyinnak az is volt a terve, hogy nagyon meggyengítse a nyugati integrációs szervezeteket, akár a NATO-t, akár az EU-t, hogy Oroszországnak megint nagyobb hangja legyen Európában, mert ők úgy érzik, hogy gyakorlatilag kiszorították őket. De ez sikerült meggyengíteni? Úgy tűnik, szerintem nem, eddig nem. Tehát mindenki, fegyverkezünk. Persze, fegyverkezik Európa. Az óriási kérdés egyébként nem, tehát szerintem az oroszok a stratégiai céljukat önmaguktól nem tudják elérni, hogy a nyugati rendszer meggyengüljön, vagy a NATO meggyengüljön. Az amerikai választások, most nem akarom, hogy átmenjünk rá, az elérheti, hogy Amerika a lelke a NATO-nak. Ha Amerika belül megosztott, vagy komoly belső problémái vannak, akkor a NATO-nak a szíve rakoncátlankodik, és a nyugati szövetségi rendszereknek tényleg a tengelye az Egyesült Államok hihetetlen mértékben. Hát szerintem Oroszország ezt nem tudja elérni, azt el tudja érni, nyilván, hogy az amerikai belső zavarok nagyobbak legyenek a szokásos orosz hibrid módszerekkel, de ez csak egy apró kis részlet, mert Amerika magától is nagyon megosztott, nem az amerikaiak fogják nem az oroszok fogják az amerikai belpolitikát teljesen elvadítani, hogyha ez megtörténik ugye novemberben. Tehát Oroszország szerintem ahhoz túl kicsi, hogy önmaga határozza meg az időjárást, úgymond az északi féltekén. Ez a vonat elment, ez a vonat ugye a Szovjetunió bukásával elment, amikor egy nagyon jelentős gyengülést. Ugye a térképre nézünk, és azt gondoljuk, hogy Oroszország 17 millió négyzetkilométer, a Szovjetunió 22 volt, de a térképe majdnem ugyanakkorának tűnik, azért erőben messze nem az. Azt nem lehet elmondani, hogy mondjuk a kazahok, azok minden pillanatban az oroszok támogatásán gondolkodnának, vagy az azeriek, hogy akkor igenis értettem, azt csináljuk, amit Oroszország mondta. Tehát azért komolyan elveszett az orosz hátország Közép-Ázsiában, vagy ugye a Kaukázusban. A baltiakról meg ne is beszéljünk, bár ők nagyon kicsik. Tehát én azt látom, hogy Oroszország stratégiai céljait nem fogja tudni elérni önmagától Ukrajnába, ahhoz nyugaton kell, hogy történjen valami, de annak az okai meg nem az oroszok lesznek, hanem mondom az amerikai belpolitika lehet ennek az oka. De nem is fog vereséget szenvedni. Tehát Oroszország katonailag nem fog vereséget szenvedni Ukrajnában. Persze az más kérdés, hogy óriásiak az orosz veszteségek, talán ma reggel lőttek le az ukránok 1 vagy 2 nagyértékű orosz repülőgépet az Azovi-tenger felett, ezeket nagyon nehéz. Tehát amiből 5 vagy 6 vagy 7 vagy 8 darab van, és abból egyet elveszít Oroszország több $100 millió, azért ezek fájnak, ugyanígy a flotta egységek, amelyek elvesztek. Tehát nagyok a veszteségek az oroszoknak, de ez nem katonai veresség. Tehát egy köztes állapot lesz szerintem a vége. Az más kérdés, hogy Vladimir Putyin a választásokon
el fogja tudni ezt adni győzelemnek, mert megmutatják azt, hogy rohamütemben újítják föl Mariupolt, és ez igaz, legalábbis a házaknak a külseje az hatalmas tömbökben, utcákban újul meg, ilyen videókkal tele van az internet, be fogják tudni mutatni azt, hogy hálás gyermekek mondják azt, hogy köszönjük a felszabadítást, tehát egy csomó dolgot be fognak tudni mutatni, az orosz média meg fogja győzni az orosz választókat arról, hogy Vladimir Putyin megcsinálta. De az európai média fog arról beszélni, hogy érdemes volt ennyi erőt belefektetni Ukrajna támogatásába, mert mégiscsak maradt valami Ukrajnából, ami pufferállam, és mégse Oroszország szomszédai vagyunk? Persze, tehát ugye nem tudjuk azt, hogy mi lett volna, hogyha Ukrajna semmilyen segítséget nem kap. A katonai vereséget tudjuk, hogy az lett volna, de azt viszont nem tudjuk, hogy Oroszország át tudta volna venni egész Ukrajnát. Szerintem nem. Ugyanis nem abban a világban élünk, és nekem a legnagyobb problémám a nyugati elemzőknél is, hogy a nacionalizmus erejét nem értik. Tehát minél liberálisabb, meg progresszívabb egy elemző, annál inkább abban gondolkodik, hogy egész Ukrajnát el tudja foglalni Oroszország. Hát nem, mert van egy ukrán nacionalizmus, ami nyugaton az erősebb. Tehát ha nem kapnak az ukránok egy töltényt se, akkor se fogadta volna el Nyugat-Ukrajna az orosz uralmat, legfeljebb akkor a hadsereg veszít, akkor lett volna egy gerilla háború, amit Oroszország előbb-utóbb elveszített volna, szerintem. A gerilla háborúkat a mai világban rendkívül nehéz megnyerni, egész egyszerűen azért, mert minden telefonra lehet venni, minden tud körbe menni a világban, tehát nem lehet már titokban falvakat lemészárolni, mint amit akár az ukrán nacionalisták is csinálták, ezt a lengyelekkel, meg ugye csinálták az orosz vagy a szovjet KGB-vel, meg a Szovjetuniót támogató emberekkel, ugye borzasztó mészárlások voltak már 41-ben, amikor a németek bementek, vagy nem KGB-nek hívták, akkor még NKVD-nek, de teljesen mindegy, értjük, hogy miről van szó. Tehát az oda-vissza mészárlásokat nem lehet csinálni, és itt nem hiszem, hogy Oroszország egy több 10 millió embert, aki Nyugat-Ukrajnában ukrán nemzeti érzelmű, el tudna úgy nyomni, hogy örökre, tehát hogy egy napon pro-oroszok legyenek. A kelet az más, meg a dél az más, mert ott azért bizony van orosz pártiság, ma is van, nem többségi, de megvan Odesszában is. Tehát ne gondoljuk azt, hogy Odesszában mindenki az ukrán zászlóval fekszik le, hanem van, aki az orosz zászlóval fekszik le ma is. Valószínűleg kevesebben vannak, mint 22. február előtt, mert azért Odessa kapott egy-két nagy találatot, meg az élet nem lett jobb. Nekem is van olyan odesszai ismerősöm, aki arról álmodozik, hogy mikor jönnek az oroszok. Moldova. Miért olyan fontos Moldova? Nem olyan nagy a mérete. Hát Moldova megint csak nagyjából akkora, mint Tajvan, hát lakosságban tized, akkor a gazdasági jelentősége pedig ezreléke. Tehát Moldova, fogalmazzunk, ugye jó borokon, meg mezőgazdasági termékeken túl nem sok mindent termel, viszont geopolitikailag egy rendkívül fontos ütközőpont. Hiszen Moldova, és most kezdődött el, vagy az elmúlt években a úgymond Európa párti pártok, meg a Maja Sandu maga, viszi el a Románia irányába Moldovát. Ugyanis itt nem csak Európa pártiságról van szó, ezek a ilyen eposzi jelzők azért nem fejtik ki a teljes valóságot, hanem egy román nacionalizmusról van szó. Tehát ott sokan vannak olyanok, és egyre többen, akik a Romániával való egyesülést, vagy a Romániával való kooperációt támogatnák. Tehát például kormányzati pozícióban vannak, úgyhogy egyébként román állampolgárok, és teljesen nyíltan az egyesüléspártiak. Tehát itt van egy ilyen. Na most viszont ott van a Nyeszter mellék, és ott van Gagauzé. Ugye a Gagauz autonómia, a gagauzok az autonómiájukat foggal körömmel védenék, és Románia például nem túl barátságos, ugye most székely autonómiáról megint volt egy döntés, gyakorlatilag mindenki ellene szavazott a román parlamentben, az RMDS-t kivéve, tehát vannak robbanó pontok, amiket egyébként kívülről ki lehet használni. Tehát ezért ez egy bonyolult történet Moldova. De bocsánat, a Románia uniós társunk és NATO tagtársunk, ő ilyen bonyolult viszonyokba egy ilyen szövetségi rendszer tagjaként belemenne? Nézd, attól függ, hogy mit mondanak a nagyok. Tehát, hogyha kialakul Moldova körül egy húzakodás, mondjuk az oroszok megközelítik a moldáv határt. Nem tartom ezt valószínűleg, hogy újra átkeljenek a Nyeperen, mert nem egy egyszerű művelet, de ha az ukrán hadsereg nagyon meggyengül, akár megtörténhet ez. Eljutnak Tiraszpolig. Ugye Odesszát kell elfoglalni, Odessa-Tiraspol főútvonal, de akkor felmerülhet az, hogy akkor gyorsan ragadjuk ki Moldovát valahogy az orosz karmokból, és akkor az egyik legegyszerűbb módszer a moldáv-román egyesülésnek a valahogy történő, mert akkor egyből NATO csatlakozás lenne, meg EU csatlakozás, úgy, mint az NDK.
Nyilván nagyon sok akna van ebben is, csak képzeljünk el egy ilyenet, amikor az oroszok egyáltalán úgy gondolják, hogy ez történhet meg. Viszont, hogyha bármi háborús cselekmény van Moldova területén, az azért egyértelműen érinti már Románia érdekeit, egy NATO és EU ország érdekeit. Tehát én nagyon régen mondtam, talán az első nyilvános interjú, amit adtam az Indexen, a felét levágták, hogy ez a probléma ezekkel az interjúkkal. Azt gondoltam, hogy Moldova egy bizonyos értelemben veszélyesebb ütközőpont tud lenni, mint Ukrajna, hiszen itt egy NATO államnak a közvetlen nemzeti érdekei csatornázódnak be egy nagyobb geopolitikai kérdésbe. Ugye Románia érdekei, meg világképe, meg jövő elképzelése, ez megvan Romániában, Nagy-Romániáról, meg Oroszországnak az elképzelés, hogy nem hagyja, hogy Moldova nyugatra menjen. És akkor már egy NATO tagállam közvetlenül ütközik Oroszország. Most ez nagyon fantasztának tűnhet most, de nagyon sok minden nagyon fantasztának, vagy nagyon fantáziavilágba tartozónak tűnt 10 éve. Vagy kicsit több, mint 10 éve, mert ki gondolta, hogy Krímbe mennek az oroszok. De az elképzelhető volna, hogy egy NATO tagállam területszerző műveletekbe kezdjen. Vége csak ez lenne, nem? Miért lenne elképzelhető? Ez megtörtént már, mert Törökország milyen műveletet hajtott végre Észak-Cipruson? Nem azt mondja a nemzetközi jog, hogy nem háborúzunk területekre. De nem is háborúzna. Hát ugye, hogyha Moldova népe többségében, és szerintem megszavaznák, hogyha nagyon kell, ha nagyon nagy a feszültség, mondjuk, hogy lehet választani Oroszország meg Románia között, azért a többség valószínűleg az EU-ra, NATO-ra, ezáltal Romániára szavaz. Mondom, ez egy nagyon megpróbáltam tovább gondolni, hogy nem kapna el kedvet esetleg más is, akinek más ország. De ez nem agresszió. Tehát ha a moldovai polgárok többsége azt mondja, hogy egyesül Romániával, román polgárok többsége ezt mondja, és 70% körül román polgároknak a támogatottsága ebben a tekintetben, akkor mi ebben a jogtalan? Két ország úgy, hogy az NDK meg az NSK, román köztudatban ugye ez úgy van, hogy két román állam van, és ebben egyébként van igazság. Tehát a moldávoknak a többsége az románul beszél, egyre több a román identitású. Persze, ez benne van-e a pakliban? A pakliban benne van. Valószínű? Szerintem nem. Mert ugye egyébként akkor éleződne ez ki, az oroszok eljutnának a Nyeszter mellékig. Tehát én attól tartottam a háború elején, hogy ez lehet az egyik robbanópont, akár azért, mert az oroszok eljutnak a Nyeszter mellékig, akár azért, mert az ukránok ugye a Nyeszter mellék elfoglalásával akarnak nyomást gyakorolni az oroszokra. És állítólag az ukránok felajánlották többször Moldovának, hogy bemennek, és szétszedik a Nyeszter melléki köztesség. Bocsánat, erről nem beszéltünk részletesen, van ott egy orosz, egy előretolt bástya, ez a Nyeszter melléki köztársaság, ami a Nyeszter mellett egy nagyon hosszan elhúzódó, egyébként pár kilométer széles terület, rendkívül könnyen bevehető Ukrajna irányába, mert ott még a folyó sincs. Tehát ugye a Nyeszter folyónak bár mondjuk Bender a másik oldalán van, tehát van a Nyeszter túloldalán is egy olyan település, ami a Nyeszter melléki köztársasághoz tartozik, de alapvetően keletről ez védhetetlen, tehát Ukrajna felől védhetetlen, ez a nagyon vékony terület. Az Egyesült Államok választásában az elemző fixre tudja venni Joe Bident vagy Donald Trumpot, mert a napi sajtóban egyre több olyan hír van, ami mindkét jelöltet bizonytalanná teszi. Joe Biden a koránál fogva, Donald Trumpot lehet, hogy nem engedik indulni a választásokon. Ők lesznek a szemben álló felek egyáltalán? Ezt ma nem tudjuk. Akkor hogy lehet kalkulálni, hogy mi lesz az Egyesült Államokban, ha azt se tudjuk, hogy biztosra, hogy kik állnak majd egymással szemben? Úgy kell kalkulálni, hogy van A-verzió. Az A-verzió az, most ez tűnik valószínűleg, hogy egy újrajátszása lesz a Biden-Trump meccsnek, és kiszámíthatatlan a mostani adatok az 44-43 Trump javára, de hát januárban vagyunk, november 5-e még rettenetesen messze van. De mi van, hogyha Michelle Obama? Mi van akkor, hogyha azt látják a számokat a demokraták, és Biden azt mondja, hogy fáradt vagyok, idős vagyok, és azért ez igaz. Mi lenne, ha egy fiatalabb, dinamikusabb, de bejáratott név lenne? És egyébként a progresszívok is, hát akik most rátámadtak a Fehérházra egyébként, ugye látjuk, hogy egyébként van az USA-ban, tehát Biden sincs könnyű helyzetben, mert a ottani baloldal, szélső baloldal az ő gázai politikáját nagyon nagy mértékben támadja. De mi van, hogyha Michelle Obama? Az egy csodálatos jelölt lenne, ha akarja, ha ezt felvállalja, hiszen hozná magával az Obama nevet, hozná magával Barack Obamát, aki a demokrata párton belül máig egy nagyon befolyásos személyiség, nő, fekete, tehát a progresszív értékeknek is rendkívüli módon megfelel. Kamala Harris is nő és fekete. Hát csak és nagyon rosszul szerepelt. Kamala Harris-t utálják a pártján belül. Elnézést ezért a kifejezésért. Ő sikeresen megsértett mindenkit, akit csak lehetett. Viszont Michelle Obamát és Obama elnököt, ugye, őt viszont szeretik.
És szereti az amerikai nép is, vagy sokkal többen szeretik, mint amennyien negatívan gondolkodnak róla. Nyilván a republikánusok az életben nem szavaznának rá, de van egy olyan, tehát itt egyrészt a úgynevezett swing states-ek, tehát nem is tudom magyarul, hogy fordítjuk le, tehát azok az államok, amik ide és oda is tudnak dőlni, számítanak, meg van egy olyan szavazói réteg, aki nem teljesen elhatározott egyik vagy másik oldal mellett, mert mondjuk elege van Bidennek a gazdaságpolitikájából, elege van a bevándorlásról, de nem szereti Trumpot. De január van most, és a választás az év végén. Akkor mikor kell elkezdeni fölépíteni egy jelöltet? Mondjuk Michelle Obamát. Michelle Obamát nem kell felépíteni. Interjúkat kezd el adni? A női műsorokból visszajön a politikai műsorokba? Már adott például olyan interjút, hogy rendkívül aggódik Trump miatt. De ezt az egyet adta eddig, vagy hozzánk ide ez jutott el. Ezt hogy kell csinálni? Na, ezek azok a kérdések, amit egy olyan elemző tud megválaszolni, aki az amerikai választásokkal részleteiben foglalkozik. De hogyha a név felismerést nézzük, Michelle Obama hol tart, az Obama házaspár hol tart, hát akkor 100%. Tehát őt nem kell felépíteni, hiszen ő volt a First Lady, az első asszonya az Egyesült Államoknak 8 éve. Most ez egy teória, tehát félreértés, én nem tudom, hogy mi lesz. Tehát a legvalószínűbb, hogy visszatérjünk arra, hogy mivel tud egy jellemző számolni. Ismétlem, én nem ismerem az amerikai belpolitikai részleteket, hogy erre egyáltalán van-e a demokrata párton belül egy olyan támogatói réteg, aki mögé állna, mert ugye egy pénz is kell egy jelöltnek. Tehát az amerikai választások azok nagyon sok mindenről szólnak, amit nem feltétlenül kerül be a hírekbe. Ki mögé fog odaállni, ki mögé fognak odaállni a nagy lobby csoportok. Fegyverlobbi, olajlobbi. Persze. Gépjármű lobby, ilyesmi. Így van. Hát mondjuk nyilván a fegyverlobbi közül azok, akik, most a fegyvergyárakat vegyük félre, meg ugye van az NRA, akik a fegyverviselést támogatják, azok sose fognak egy demokrata mellé állni, azok csak a republikánusok mögött lesznek, hiszen a demokraták támadják az iskolai mészárlások, egyéb események miatt a fegyverviselésnek ezt a széleskörű jogát, ami az USA-ban ugye történelmi okok miatt megvan. De nem látjuk ezeket. Én biztos, hogy nem látom, hogy milyen erőterek mozognak, de induljunk ki az alapverzióból. Biden-Trump ellen. Hát ez egy elég robbanékony történet. Mert akármelyik fél nyer, ugye Trumpot gyűlöli, de tényleg nagyon nagy az elutasítottsága ugye a demokrata, kvázi baloldalon, de Biden meggyűlölik ugye a másik oldalon, és ugye van ez az előző választásokon, hogy elcsalták-e vagy nem. Tehát szerintem nyilvánvalóan ekkora csalás nem lehetett, tehát, de ettől függetlenül rengeteg ember elhiszi azt, hogy ezt a választást elcsalták. Mi van akkor, hogyha Trump megint úgy veszít, mint az előző 2020-as választásokon? Akkor mi van? És már az is robbanásig vezetett. És az is a Kapitolium ostromához vezetett. Megint csak, de próbáljunk meg a dobozon kívül gondolkodni. Lehetséges-e az Amerikai Egyesült Államok eljut odáig, hogy tényleg egymásnak esnek? Nyilván nem a hadsereg, meg nem a rendőrség, de mint polgárok. És akkor hónapokig arról fog szólni az Egyesült Államok, hogy, és ugye a Black Lives Matter kapcsán már láttuk azt, hogy az egyik polgár lelövi a másikat. Tehát akkor mi van? Tehát, és az Egyesült Államok a kulcstényező az egész nemzetközi rendszerben, tehát Tajvanban is a kulcstényező, Ukrajna támogatásában is a kulcstényező, a Közel-Keleten is kulcstényező. Mi van, ha az Egyesült Államok nem tud erre figyelni? Már a választási kampányban nem tud annyira figyelni. Tehát azért itt is nagyon sok itt a robbanó pont az amerikai választási kampányban, és ami utána lesz. Tehát, és akármelyik forgatókönyv van, egyáltalán hagyják-e Trumpot indulni? Tehát itt van egy jogi folyamat, ami Trumpot ellehetetleníteni. Mi van akkor, hogyha nagy államokban nem kerül rá a szavazó lapokra? Az mondjuk, és ezt egyébként a demokrácia szempontjából hogy tudjuk értelmezni, hogy egy 1800X-es törvény miatt nem rakják le, meg amiatt, amit mondjuk a Kapitoliumnál csinált, vagy nem csinált, nem rakják le a szavazólapokat. Rengeteg itt a robbanó pont. Nem tudom, hogy mi lesz, de biztos, hogy meg fogom nézni azt a filmet, aminek a címe Polgárháború, és a legújabb amerikai blockbuster lesz. Nem tartok ettől, de kizárni nem lehet semmit. És még Indiáról nem is beszéltünk. Az elmúlt egy órában Demko Attila, Matthias Corvinus Kollégium geopolitikai műhelyének vezetője volt az aréna vendége. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallották. Ha érdekesnek találták, kérem iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok. A műsor támogatója a Hold. Nem csak vagyont, kockázatot is kezelünk 1994 óta.